hang nélküli boly. Hang nélküli manus. Beszólások. 2. Beszólások. 2. Na. Na, itt vagyok. Legjobb beszólások. Na. Legjobb beszólások. Ugye ezt nem látni egyszer. Na. A legjobb beszólások. Szétkaplak, mint cigány a biciklit. Szétkaplak, mint hülye gyerek a pazút. Fejbe doblak 500-assal. Torkon rúglak a szívelmetős. Mosolygás fajra. Hova szálljak? Legjobb beszólás. Első. 5. 5. Diksumácsi. Erősebb. 4. Erősebb a hajzselém nálad. 3. Szétkaplak, mint cigány a biciklit. 2. Fejbe doblak 500-assal, azt meghalsz cigány. És az első, a legjobb kamat. Nem amúgy. A legjobb beszólás, amit én életemben hallottam.